2000 forint lesz egy paknak az ára, amely tartalmaz 8 darab vegyes színű árvácskát, és ajándékba kapnak a vásárlók egy 15 literes komposzt csomagot. Ez a sok szép palánta, amit itt lehet látni a fólia sátrunkban, ezeket mi termesztjük, állítjuk elő. Ez 24 000 darab, és ezeket nem csak Szekszárd parkjaiban és virágágyásaiban lehet megcsodálni, hanem meg is vásárolhatják a kedves lakosok. Jövő hét, tehát október 1-től 3-áig tart a virágvásár, amely az Aliszka Terra telephelyén, az Epreskert utca 9 számban lesz az árusítás veszi kezdetét, és 2000 forint lesz egy paknak az ára, amely tartalmaz 8 darab vegyes színű árvácskát, és ajándékba kapnak a vásárlók egy 15 literes komposzt csomagot, virágföld csomagot, és ezzel szeretnénk, hogy Szekszárd szép és virágos legyen. Az árvácska és ezek a növények azért hasznosak számunkra, mert egész télen át nyílnak, és egészen május-júniusig, tehát most ősztől egészen jövő tavaszig, májusig ilyen nagyon szép virágba fogják borítani a balkonjainkat és az ágyásainkat.